lukűrhajót, az itt van a doboza. Így néz ki előről, így néz ki hátulról a doboza. A lukűrhajó, az pedig itt van, így néz ki előről. Ez a luknak az űrhajója. És ez a lukűrhajó, hogyha mondjuk felemeljük, ezt elég nehéz felemelni, de itt van, szoktam mondani, hogy ezt is fel lehet emelni. Ezt úgy hívják, hogy deck. Ennek a decknek itt van a másik arca, így néz ki. A decknek pedig ez a fegyvere. Oké. Itt a luk. Ez a luk. És a másik arca pedig ilyen, így néz ki. És ennek lézerkardja van. A lézerkardja most nincsen itt. Na, akkor visszahajtjuk, mindehajtjuk. Na, akkor a lukűrhajónak így a szárnya, így van a szárnya, a fegyver így néz ki. Ja, igen, így néz ki a fegyver. És akkor az embereket pedig lehet mondjuk ez a deck, és akkor így néz ki a másik arca a decknek. A luk, hogy szeretem mondani, hogy havi. Ez a luk, a másik arca ez, új luk. Ennek pedig lézerkardja van. Jó, ennek lézerkardja van. A puska ide. Ja, a puska. És hogyha a puska, ezt lenyomjuk, kilövi. Ez a lukűrhajó egészen sok dolgot tud. Lukűrhajó fegyvert lehet csinálni, akkor ezt még itt így, ez olyan, mondjuk, hogyha ide betesszük, ezt lenyomjuk, akkor ezt így kilövi, és akkor ez a lukűrhajója. És akkor meg ugye kilövi. De ezt jól kilövi? Na, ezt is így lehet nyitogatni. Lukűrhajó, bemutatom a fegyvert is. Ez a gonosz fegyvere. Így áll. Na, itt van a gonosz fegyvere, itt előről. Itt van a klón, ennek egy puskája. Na, ez a lukűrhajóhoz. Ez a lukűrhajóhoz. Ezek az emberek vannak, meg ez a puska, ez a lukűrhajó, ezeket tudja. Ha még kíváncsiak, nyugodtan jöjjenek.